Na most én már beállítottam rajta két címet. Ugye most itt van a home állásban, és most elküldöm az 1-es állásra, onnan pedig átküldöm a 2-es állásra, majd vissza ide home-ba. Na, nézzük. Kiválasztom az 1-es pontot, és megnyomom a pozíciót. Most elindul az 1-es pontra. Van egy kis fa azhoz közel, tart közelhez. Mindjárt sípol. Közben mutatja, hogy 1,8 méter a mélység ott. Akkor átteszem a 2-es pontra. Tehát itt 1,8 méternél vagyunk. Most átmegy a 2-es pontra. Egy 1,7 méter a mélység, 1,6. Most 1,8 már tovább ment, ott van egy kis padszerű, és most meghívom ide home-ba. Part közelben azért van 2,2-es víz is. 28 fokos itt a víz hőmérséklete. Szóval még egyszer egy gyors 1-esre elküldöm. És ugye 1,8 a víz. Na, most vissza home-ba. Ugye az előbb átküldtem a 2-es pontra, de most innen az 1-esről visszahívom ide. Kicsit még rásegítek. Megérkezett.